Good morning, DXN. Okay. Nagyon jó újra itt lenni. It is very nice to be here again. Nagyon sok mély emlék köt Olaszországhoz. I have many deep memories with Italy. És most egy másik országban tevékenykedünk. Now, actually, I'm working actively in another country. És amikor megnyitottuk ezt az országot, akkor hasonló mély érzelmek törtek belőlem elő. And when we opened the market of this country, I was feeling again the same deep feelings. Azt gondolom, hogy ez is része a wow faktornak. I think it is also a part of this wow factor. Mielőtt elkezdeném a mai előadásomat, egy kérdést szeretnék föltenni nektek. Before I start the presentation today, I would like to ask you a question. Ki az, akiben volt egy ilyen wow érzés, amikor a szponzora megmutatta neki az üzletet? Arra kérem, hogy tegye föl a kezét. Please raise your hands if when your sponsor first talked to you about DXN, you had this wow feeling inside you. Okay. Tartsátok fel a kezeket, mert szeretném ellenőrizni, hogy minden direkten föltette a kezét. I would like to control my direct downlines if you have your hands up. Okay. So, tehát ez a wow faktor, ez tulajdonképpen az az érzés, amikor a szponzorod megmutatja az üzletet, és utána azt mondod, hogy wow, igen, ezt kerestem. So this wow factor is when your sponsor shows you the business and you feel like, wow, this is what I've been looking for. Úgy is mondhatnám, hogy akkor dolgozott jó a szponzor, hogyha az új tag nem igazából tudott aludni az este. I could also say that your sponsor was working well if the new prospect could not sleep the night after. Úgyhogy arra kérlek, hogy egy kicsit gondolkozz el azon, hogy benned milyen érzések kavarogtak, amikor meghallottad ezt a lehetőséget. So I would like to ask you to remember the feelings you had when you first met this business. Úgyhogy a mai nap folyamán szeretnék neked adni néhány ötletet, néhány tippet, hogy hogyan érd el ezt a wow érzést. And today I would like to give you some pieces of advice how to reach this wow feeling. Okay, mert az én 8 éves tapasztalatom itt a DXN-ben azt mutatja, hogy ha sikerül elérni egy megbeszélés során, akkor a jelölt biztos, hogy csatlakozik. Because my 8 years of experience in DXN tell me that if you manage to reach this, your prospect will surely join you. De viszont, hogyha ezt nem sikerül elérni, akkor sokkal nehezebb a munkád. If you don't get this, your work will be harder. You will have to do more work. A tapasztalatom azt mutatja, hogy egyetlen egyféle úgynevezett wow faktor létezik, ami független tőled. My experience tells me that there is only one wow factor, which is independent from you. Ez a wow faktor az új piacok nyitása. This wow factor is the opening of the new markets. Tehát még mindig él ez a tévhit a network marketing üzlettel kapcsolatban, hogy azt fogja a legtöbb pénzt keresni, aki elindította. There is still this misbelief regarding the network marketing that the person who earns more money is the person who started it. Ez természetesen nem igaz. Obviously, this is not true. Azt fogja a legtöbb pénzt keresni, aki a legjobban dolgozik. The person who will earn more money, the biggest amount of money, is who is working harder and harder. Mégis ezt a tévhitet, ezt még nem sikerült lerombolni, így amikor oda megyünk egy új piacra, akkor mindenki nagyon lelkes, mindenkivel benne van a wow faktor. Still, we didn't manage to distract, to cancel this misbelief. So when we go to a new market, everyone is so enthusiastic about it, and they have this wow factor. Szeretnék neked elmondani egy nagyon-nagyon fontos dolgot. I would like to tell you a very important thing. Európa összes piacán jelen pillanatban wow faktor van. There is a wow factor in all the European markets. Hiszen még mindegyik egy új piac. Because all of them are new markets. Mindegyikben óriási még a lehetőség mindenki számára. There are still huge possibilities for all of you in all these markets. Oké, tehát nézzük akkor, hogy hogyan tudod megteremteni
a wow faktort a tárgyalások során. So let's see how you can create your wow factor during a meeting. A legelső és legegyszerűbb dolog megteremteni a saját történeteddel. The first and most important thing, the way to create it is with your own story. Ez érdekli legjobban az embereket. This is what people are more interested in. Ezzel tudsz a legjobban hatással tenni rájuk. You can make the biggest effect with this story. Tehát arra kérlek téged, hogy ezután a tábor után majd vedd elő a jegyzeteid. So I would like to ask you that after the camp you look at your notes. És vizsgáld meg abból a szempontból a saját történetedet, hogy képes vagy-e egy ilyen wow faktort előidézni vele. And analyze your personal story from the point of view of the wow factor. Can you create a wow factor with your own story? Én biztos vagyok abban, hogy mindenkinek nagyon jó története. I'm sure that all of you have fantastic stories. És mindenki képes erre, hogyha erre fókuszál. And if you focus on this, you are all able to do this. Tehát amikor beszélsz a te miértedről, So when you talk about your why, akkor gondolkozz el azon, hogy ez a másik félre milyen hatással lehet. try to think what the other person would think about this. Tanuld meg a saját történetedet mesélni, Learn to tell your story, hogy hatással legyen az az emberekre. to have an impact on the other person. Elmesélheted a legkellemesebb emlékedet a DXN-nel kapcsolatban. You can also tell them your most beautiful story about DXN. Azt szokták mondani, hogy minden ember akkor indul el igazán egy üzletben, hogyha a szponzora megtalálja a nyomógombját. They say that a person starts a business when the sponsor finds the push button of this person. És hogyha megvan ez a nyomógombja, akkor önállóan és nagyon határozottan el tud indulni szenvedéllyel. And if you manage to push this button, your prospect will start the business with passion. Tehát a te sztoridból, a te emlékeidből olyan pontokat kell elővenned, ami igazából hatással lehet rá. So you have to search for details from your story, from your memories that that the other person will like, that will have an impact. Tehát leültök, beszélgettek, elmondod a sztoridat, You sit down, you talk, you tell your story, és a másik illetőnek azt kell érezni, hogy wow, ez egy nagyon, nagyon igaz történet, és egy nagyon érdekes történet számomra. and the other person will feel like, wow, this is a very interesting story, I like it. Nagyon sokatokat személyesen is ismerlek, I know many of you personally, és tudom a történetét. and I know your story, De nem vagyok biztos, hogy azt a történetét ezt el is mondja, amikor tárgyal. but I'm not sure that you managed to tell this story when you talk to a prospect. Pedig ha én nem lennék tag, és hallanám az ő történetét, én csatlakoznák, mert érezném benne ezt a faktort. And if I wasn't already a member and I heard your story, I know I would join you because I would find this factor in your story. Okay? Tehát ez az első pont, vizsgáld meg a történeted ebből a szempontból. So which is the first point? Analyze your story from this point of view. Yeah. A következő, amivel el tudod érni ezt a wow faktort, ez a termék. The next way to reach this wow factor is the product. Yeah. Nagyon egyszerű helyzetben vagyunk, We are in a very easy situation mert a termék működik. because the product works. Okay, de hogyha csak általánosságban beszélünk a termékekről, akkor az olyan általános lesz. But if we speak only generally about the product, our speech is going to be just in general. Nem lesz benne semmi wow. There's going to be no wow in our speech. Pedig a termékeinkben benne van. But the wow is inside the product. Yeah. Az emberek kávéznak, People drink coffee. és a mi cégünk kitalálta a ganodermás kávét, And our company invented the coffee with Ganoderma. mikor ugye egy élvezeti cikkel hatással lehetünk az egészségünkre. So we can have an impact on our health with a product that we consume every day. De azt gondolom, hogy ez igazi wow érzés lehet. I think that this could be a real wow factor. Azok számára, akik még soha nem hallottak a ganodermás kávéról. For those who never heard about
coffee with Ganoderma before. Tehát próbáld arról az oldalról megközelíteni a dolgot, hogy nem egy részletes prezentációt kell tartanod először, So try to focus on this. For the first time, you don't have to make a detailed presentation. hanem elég, hogyha arra fókuszálsz, hogy ez az érzés átmenjen. But focus only on transmitting this feeling. Mondok egy példát, megmutatom az én wow faktoromat a termékkel kapcsolatban. I will give you an example. I'm going to tell you my wow factor about the products. Tehát hogyan beszélek én a termékről? How do I speak about the product? Egy történetet mesélek el. I tell a story, Okay, a történet a következőképpen hangzik. and my story is the following. Néhány évvel ezelőtt kaptam egy e-mailt. A few years ago, I received an email. Egy nagyon régi barátom küldte ezt az e-mailt, It was an old friend of mine to send me this email. és az e-mailben az volt, hogy László, aggódom értetek, remélem jól vagy, és te is a családod. And it was like, László, I hope you are doing fine. I hope your family is doing fine. Nézem épp a CNN adását, és azt látom, hogy a magyar gazdaság éppen romokba hever, I was just watching CNN, and they were showing that the Hungarian economy is in crisis, és a helyi valuta árfolyam az éppen beszakadt, and that the money was decreasing. It was in crisis. remélem jól vagytok. I hope you are all doing fine. Amikor én megkaptam ezt az e-mailt, a következőt tudtam rá válaszolni. When I received this email, I could give only this answer. Köszönöm érdeklődésed. Thank you for your interest. Nem igazából értem, hogy miről beszélsz. I don't really get what you are talking about. Nem csak azért, mert nem nézem a CNN-t, And not only because I'm not watching CNN, hanem azért, mert tudod, én a kávéüzletben vagyok. but you know, I'm doing this coffee business. És a kávéüzletnek van egy speciális tulajdonsága. And there is something special about the coffee business. Az emberek minden nap kávéznak, független a gazdasági helyzettől. People drink coffee every day, and it is independent from the economic situation, És függetlenül a helyi valuta árfolyamától. and even from the local money. Szóval köszönöm szépen, nagyon jó vagyunk. So thank you very much for the interest. We are doing very fine. Nem érdekel bennünket a gazdasági helyzet. We are not interested in the economic situation. Ez a termékkel kapcsolatos wow faktor üzenetem. This is my wow factor message about the product. Amikor ezt elmondom, akkor biztos vagyok abban, hogy emlékezni fognak erre. When I tell this story, I'm sure that people will remember it. Hogyha a Ganoderma összetevőről beszélnék, nem lennék ebbe biztos. If I talked about the ingredients of Ganoderma, I'm not sure. Oké? Tehát a termékekkel kapcsolatos wow faktorodat kreáld meg, So create your own wow factor about the products. lehet ez természetesen egy termékelőny is. You can? Lehet ez egy termékelőny is például. It can also be an advantage of the product. Van egy másik sztorim, I have another story, következőképpen hangzik. and it sounds like this. Egyszer külföldön tartottam előadást egy kis csapatnak, Once I was doing a presentation abroad for a small group of people, és a csapat vezetője odajött hozzám az előadás előtt. and the leader of the group approached me after my presentation. És azt mondta, hogy nagyon szomorú vagyok, de a legjobb emberem nem jött el. And he told me, I'm very sad, but my best businessman didn't show up. Pedig nagyon fontos lett volna neki ez a találkozás veled, de azt mondta, hogy nem érdekli. This meeting with you would have been so important, but he said he's not interested. És azért mondta ezt, hogy hogy nem érdekli, And he told me he was not interested because ugyanis ő cukorbeteg volt, és meggyógyult ezekkel a termékekkel a cukorbetegségből. he had diabetes, and he managed to, he is now well thanks to these products. Tehát őneki ennél jobb eszköz nem kell a munkájába, őneki nem érdekes a te előadásod. And this is because your presentation was not interesting for him, because this is the best tool he has. Igen, ő elmondja egyszerűen csak, hogy mit tapasztalt a termékekkel. He is only telling his experience with the products. Én szerencsére nem voltam beteg, nem gyógyultam meg a termékekkel. And thank God I didn't have any kind of disease. I didn't have to get well thanks to the products. De tudom használni ezt a történetet. But I can use this story. És aki ezt meghallja, And the people who hear this story,
abban ugyanúgy kialakulhat a wow faktor a termékekkel kapcsolatban. They feel the wow factor about the products. Biztos vagyok benne, hogy te is rengeteg terméktapasztalatról tudsz. I'm sure that you also know many stories with the products. Amivel el tudod érni ezt a hatást. That can help you to reach the wow factor. A lényeg az, hogy történet legyen. The most important thing is that it is a story. Rövid legyen. And it has to be short. És képes legyen a hallgatód emlékezni rá. And the person who is listening to you has to remember it. Oké. Aztán milyen toborzó eszközöknél hogyan lehet használni a wow hatást? And then, how can we use the wow factor with the recruitment tools? Oké. Ugye marketinges területről jöttem, és ezért az a mániám, hogy célcsoport meghatározás. I used to work in the marketing field, so I have this mania of the target groups. És hogyha a célcsoportra fókuszálok a toborzás során, akkor sokkal könnyebb dolgom van. And if I focus on my target group during recruiting, my job is very easy. Hogyan kezdtem az üzletet? How did I begin this business? Ugye megvizsgáltam, hogy az embereknek milyen a viszonya a network marketinghez. I studied how people think about network marketing. És durván azt tapasztaltam, hogy 10-ből 9 nagyon elutasító, és egy az, aki azt mondja, hogy talán érdekes lehet. And I noticed that 9 people out of 10 doesn't like this idea, and the only person left is more or less interested. És azt gondoltam, hogy sokkal egyszerűbb helyzetben leszek, hogyha a 9-nek próbálok eladni, mint annak az egynek, akinek amúgy is érdekes. And I thought that it is more interesting to sell something to those 9 than to the one who finds it already interesting. Hát nézzük meg, hogy az a 9-nek miért nem érdekes a network marketing. Let's see why those 9 people are not interested. 2 egyszerű okot láttam. And I found 2 easy reasons. Az egyik ok, amiért azért elutasítóak az emberek, one, they doesn't like the idea, mert vagy ők, vagy valamelyik ismerősük, vagy valamelyik ismerősüknek az ismerőse pénzt vesztett a network marketing üzlettel. Because they or a friend of a friend lost money in a network marketing business. Van erre egy nagyon-nagyon ütő sztorim. I have a very, very interesting story about it. Ráadásul igaz. And it is true. Oké, tehát néhány évvel ezelőtt, a few years ago, egy este utaztam az autómba egy előadásra hazafelé, és kaptam egy furcsa telefonhívást. An evening I was returning home after a presentation, and I received an interesting call. Egy úriember hívott föl az adóhivataltól. A person from the tax agency called me. Tájékoztatott arra, hogy most nem adóügyek miatt telefonál. And he told me, I'm not calling you about the taxes. Viszont valami nagyon-nagyon gyanús neki a DXN-nel kapcsolatban. But there is something strange, suspicious about this DXN business. Néhány héttel ezelőtt találta meg a weboldalamat. A few weeks ago, he found my website. És azóta nagyon alaposan igyekezett utána nézni a DXN-nek. And ever since, he's been controlling DXN. És nagyon gyanús neki, hogy semmi negatívumot nem talált. And what is really suspicious for him is that he didn't manage to find anything negative about it. Ugye, régebben nagyon egyszerű helyzetben volt, meglátott egy network marketinget lehetőséget, beírta a keresőbe, és kijött egy csomó negatív fórumbejegyzés például. Before this, it was very easy for him. When he found a network marketing opportunity, he just had to Google it, and then he found many negative posts in the forums, for example. És a DXN ilyet nem talált, és legyen szíves, mondjam meg neki, hogy mi ennek az oka. But regarding DXN, he couldn't find anything negative, so he just asked me, please tell me how is it possible? Tehát ezért hívott föl. And this is why he called me. És elmondtam neki, hogy nagyon egyszerű a válasz. And I told him, the answer is very simple. A legtöbb ember azért mond más network marketing cégekről rosszat az interneten, mert vagy ő, vagy az ismerősei, vagy az ismerősének az ismerősei pénzt vesztettek avval az üzlettel. Most people speak negatively about network marketing businesses because
either they or a friend of a friend lost money in this business. Azt mondom, hogy figyelj, a DXN-en nem lehet pénzt veszíteni, tehát nem lehet miért rosszat írni róla. And I told him, in DXN, it is impossible to lose money, so there cannot be negative posts on the internet. Másnap átjött hozzánk. The day after, he came to see me. Beregisztrált. He joined DXN. És ma az egyik direkt gyémántunk. And today, he is one of our direct diamonds. Elő lehet ezzel a sztorival idézni a wow faktort? Is it possible to create a wow factor with this story? Yeah. Végre egy cég, akivel nem lehet pénzt veszíteni. Finally, a company that you cannot lose money with. Yeah. Az embereket az ilyen lehetőségek érdekelnek. No, people are interested in these opportunities. Van egy nyilvános prezentációm. I have a public presentation. És abban használok egy kutatási adatot. And in this I am using a statistic factor. És ebben a második helyen az szerepel, hogy ugye mi az elvárásuk az embereknek egy üzleti lehetőséggel kapcsolatban, és ebben a második pont a következő. And the second point of this presentation is the following. It is regarding the expectations that people have in a network marketing business. Hogy kockázatmentes legyen. It has to be without risk. So they are looking for a risk-free business. Tehát amikor toborzok embereket, erre kell helyeznem a hangsúlyt. So when I am recruiting people, this is what I have to focus on. Hogy lássa azt, hogy itt nem veszíthet semmit, itt csak nyerhet. They have to see that there is nothing to lose. There's only they want to win in this business. Ugye a következő dolog, amit lehet használni a wow faktor előidézésére, az a különböző nyomtatott anyagok. Another tool that you can use to create the wow factor are the printed tools. Yeah. Mutatsz valamit az illetőnek, és akkor azt mondja, hogy igen, ez egy komoly dolog. You show something to the other person, and he will say, this is a concrete thing. Nekem van egy speciális véleményem a nyomtatott anyagokkal kapcsolatban, és ezért előre elnézést kérem. I have a very particular opinion regarding printed tools, so I'm apologizing already. Én úgy érzem, hogyha valaki túl sok nyomtatott anyagot használ, I think that if you are using too many printed materials, akkor ezzel valahol azt kommunikálja, hogy ne higgy nekem, higgy ezeknek a nyomtatott anyagoknak. You are somehow communicating, you don't have to believe me, you don't believe me, believe in these printed pages. Én nem használok semmilyen nyomtatott anyagot. I'm not using anything printed. Egyetlen egy dolgot használok. I'm using only one thing. A névjegykártyámat. My card. Viszont arra ügyelek, hogy ez a névjegykártya, ez ne olyan legyen, mint a többi. But I'm paying attention to have a card that is different from the others. Arra törekszek, hogyha valaki ezt megfogja, akkor egy minőséget érezzen. If somebody touches my card, they feel that the quality is different. Yeah, azt érezze, hogy egy minőségi üzleti ajánlatom van rajta keresztül. So they feel that the business that I'm talking about is serious. Azt érezze, hogy én komolyan gondolom. They have to feel that I'm a serious person. Hiszen ez egy komoly üzlet. Because this is a serious business. Okay. Tehát nagyon fontos, hogy azok a nyomtatott anyagok, amiket használsz, azok minőségiek legyenek. So it is very important that the printed tools that you use are of good quality. És azon keresztül az illető lássa azt, hogy igen, ez egy üzlet. And through these materials, the printed materials, the other person can feel that you are talking about a serious business. Okay. Nagyon egyszerű helyzetben vagyunk ebben az üzletben, hiszen a termékek működnek. We are in a very easy situation with this business because the products work. Úgyhogy rájöttem arra, hogy amikor egy új emberrel találkozok, akkor nagyon sok az előítélet velem szemben. So I noticed that when I meet a new person, they have many prejudice about this business. Hiszen ő azt képzeli, hogy hát én egy ilyen fénylő arcú, lelkes MLM-es vagyok. They have misbeliefs. They think that I am just one of the many brilliant MLM gurus. És aki majd most leígéri neki a csillagos eget is. And that now I'm promising also the stars from the sky. Tehát összemos azokkal, akikkel esetleg eddig találkozott.
So they are comparing me with the others that they have met before. Tehát kezelnem kell valahogy ezt a szituációt. And I have to handle this situation. Ezért el szoktam neki mondani a következőt. So I usually tell them the following. Hihetetlenül kényelmes helyzetben vagyok, amikor ezt a munkát csinálom. I am in a very comfortable situation when I'm doing my job. Mert ugyanis teljesen mindegy, hogy én mit mondok. Because I can say whatever I want. Ugyanis, hogyha kipróbálod ezeket a termékeket, akkor működnek. Because if you try these products, they work. Tehát igazából nem is kéne róluk beszélnem. So I shouldn't even talk about it. Csak annyit, hogy próbáld ki. I should only tell you, try it. Kipróbálni egy doboz kávét, ez nem egy üzleti döntés. Trying a box of coffee is not a business decision. Ez semmiféle kockázatot nem jelent. There is no risk in it. Én pedig hátradőlhetek, mert működik. And I can just wait because it works. Az üzletlenel kapcsolatban ugyanez. This is the same about the business. Bárkinek, bármilyen egyszerű embernek pillanatok alatt meg tudom mutatni, I can show in a few minutes also for the most simple person hogy tudja letesztelni azt, hogy az üzlet neki is működik. How he can test that this business could work also for him. Biztosan mindannyiatokkal előfordult már egyfajta típusú telefonhívás. I'm sure that all of you received at least once this kind of phone call. Amikor egy régi ismerősötök fölhívott benneteket, An old friend calls you, vagy akár egy idegen, or maybe it's somebody you don't know, és elmondta, hogy egy nagy cégnél dolgozik most, and they say, I'm working for a very big company now, és vezetőket keresnek. and I am looking for leaders. Mindenki vezetőket keres a network marketingbe. In the network marketing business, everybody is looking for leaders. De egy egyszerű ember, akinek eddig nincs tapasztalata, nem tud vezetőket keresni. But a simple person who, without any experience, cannot look for leaders. Rendkívül kényelmes helyzetben vagyok. So I am in a very comfortable situation. Azt tudom kommunikálni, hogy figyelj, nem vezetőket kell keresned. I can say, you don't have to look for leaders. Nem üzletépítőket kell keresned, You don't have to look for business builders. hanem kávéfogyasztókat kell keresned. You have to look for people who drink coffee. Illetve ennél sokkal egyszerűbb a helyzet. No, the situation is even more easy. Ugyanis kávéfogyasztókat senkinek nem kell keresni. Because you don't have the coffee drinkers. You don't have to look for this kind of people. Hiszen mindenki rengeteg kávéfogyasztót ismer. Because everybody knows a lot of people who drink coffee. Oké? Tehát igazából a kérdés már csak az, hogy egy egyszerű kávéfogyasztóba hogyan tudod előidézni a wow faktort. So the question is now, how can you make a simple coffee drinker feel the wow factor? Ugye a helyzetet tovább könnyíti az, hogy 40 év fölött nagyon sok kávéfogyasztónak vannak különböző problémái. The situation is getting easier because many coffee drinkers older than 40 have some health problems. Yeah, például a gyomorégés. For example, stomach acid. És mindannyian tudjuk, hogy a mi kávénk erre egy ilyen nagyon gyors megoldás. And we all know that our coffee is a quick solution to this. Okay. Tehát erről kell beszélnem. So you have to talk about this. A többiről ráér később. The rest you can talk about it in another time. Jó néhányan talán emlékeztek rá, Maybe many of you remember hogy én ezt az üzletet igazából 2 termékkel építettem föl. that I built up this business only with 2 products. Csak 2 termékről beszéltem. I talked only about 2 products. Az egyik a kávé. One is coffee. Ugye, hogyha előfordult az, mert ugye a statisztikák néha rosszak, hogy valaki azt válaszolta, hogy nem kávézik, Because even the statistics sometimes just don't work. So I met someone who was not drinking coffee. hiszen ugye a statisztika azt mutatja, hogy a felnőtt lakosságnak kb. 80%-a kávézik csak. No, because they say that more or less the 80% of the adult people drink coffee. Ezért a másik termék, amit használok, annak ugye sokkal jobbak a statisztikái. So the other product I was using had better statistics. Hiszen ugye egyes kutatások szerint a felnőtt lakosságnak a 99%-a naponta mosakszik.
because according to the studies, the 99% of the adult population washes himself every day. Úgyhogy ezért a szapont használom. So I was using also the soap. Okay. Csak ezt a két terméket. Only these two products. Nagyon egyszerű. It is very easy. Valaki nem kávézik, akkor valószínűleg mosakszik. If you don't drink coffee, I suppose that you wash yourself. És ugye az első mosakodás után érezni fogja a különbséget. And you can feel the difference even after the first time you use the soap. Van egy ilyen személyi garanciám, amit el szoktam mondani. I can personally guarantee this. Nem a DXN garantálja, hanem én. Nem a DXN garantálja, hanem én. It is me to assure you this thing, not DXN. Tehát valaki lecseréli a tisztálkodó eszközét erre a szappanra. You change the product you are using to this soap. Akkor kidobhatja az ilyen kézkrémet, testápolót, mert nem lesz rá szüksége. And after this, you can simply not use anymore your hand cream or your body lotion because you won't need them after using this soap. 8 év alatt egyetlen egy reklamációt nem kaptam. In 8 years, nobody ever said that I was wrong. Oké, a következő terület az ugye az én hazai pályám. The next step is my field, no, the online tools. Ugye az online eszközök, azok nagyon tudják segíteni a munkádat. The online tools can help a lot your work. De nagyon érdekes, amit mondani fogok, nem elsősorban online. But what I'm going to say is interesting. It's not basically online. hanem offline. They help offline. Erre is van egy sztorim. I have a story also about this. Amikor elkezdtem ezt az üzletet, akkor megmutattam minden ismerősömnek ezt a lehetőséget. When I started to build this business, I showed it to all the people I know. És volt a megkeresett személyek között egy fiatalember, akitől kaptam egy nemet. And there was a young man among these people, and he said no. Később ő építette fel alattunk a legnagyobb forgalmú üzletet. Later, it was him to build up the biggest business under us. És ez a fiatal ember azt mondta, hogy nem érdekli ez az üzlet. And this young man told me, I'm not interested in this business. Mindössze 49 éves volt akkor. He was 49 years old by that time. És azt mondtam neki, hogy oké, nem érdekel, de hamarosan kreálok egy ilyen online rendszert. He was not interested, and I said, okay, I'm going to create an online system. És azt mondta, hogy oké, hogyha ez kész van, akkor jöjjek vissza, és akkor majd csatlakozik. And he told me, okay, when you have it, come back to me, and I'm going to join you. Tehát amikor kész lett, akkor visszamentem hozzá. So when I was ready with it, I went back to him. Ő csatlakozott. He joined me. És fölépítette alattunk a legnagyobb forgalmú üzletet. And created the business with the biggest sales. Ezek után nem tudja senki azt mondani, hogy az online-nak nincs jelentősége. So after this, nobody can tell me that the online doesn't matter. Okay? Tehát az én wow faktorom az online üzletépítéssel kapcsolatban a következő. So my wow factor in online tools is the following. Hogy van egy jelölt, aki fenntartásokkal kezeli a network marketinget. You have a prospect with some doubts about the online, the network marketing business. Ugye azt már megértette, hogy itt nem veszhet pénzt. Okay, he already understood that he cannot lose money. Ezzel ugye a két dolog közül az egyiket ugye azt teljesítettem, tehát kipipálva. So I've already done one of the steps I had to do. De ugye nem beszéltem még a második dologról, amiért az emberek nem akarnak network marketinggel foglalkozni. But I still haven't talked about the other reason why people don't want to join a network marketing business. A második dolog az, hogy nem tudják elképzelni, hogy sikeresek lehetnek egy network marketing üzletbe. So the second reason is that they just cannot imagine being a successful person in a network marketing business. Nem azért, mert lúzerek, And not because they are losers, hanem azért, mert azt gondolják, hogy én egy más típusú ember vagyok, mint akik az ilyen MLM-es rendezvényen amúgy kínálnak a színpadon. It's because they think that they are a different kind of person, different than those who are on stage in a network marketing meeting, for example.
Azt gondolják, hogy ők egy más típusú emberek, mint akik eddig sikeresek lettek a network marketing üzletben. They think that they are different from those who have reached success in a network marketing És business. nagyon határozottan azt gondolják, hogy ők nem tudnak csinálni egy ilyen üzletet. And they truly believe that they cannot do the network marketing business. És akkor én meg tudom tőlük kérdezni, hogy képesnek érzed-e magad arra, hogy elmond másoknak a weboldal címedet? And then I ask, are you able to tell your website to another person? 2016-ban most akár ennyi lehet az online hálózatépítés. In 2016, it is enough for building business online. Hiszen majd a weboldalad az elvégzi helyetted a prezentációt. Because it is going to be your website to make the presentation instead of you. A weboldalad majd elvégzi helyetted az értékesítést. The website is also going to sell for you. Mivel ugye a DXN marketing terve az nagyon kedvező, And because the marketing plan of DXN is very generous, és ugye a cég az korlátlan szélességet fizet, and the company is paying for an unlimited line, és ugye most nagyon nagy a verseny, hogy ki lesz az első Double Crown ambassador. and now we are competing for becoming the first double crown ambassador. Úgyhogy mi is beszállunk ebbe a versenybe, So we are joining this race too, és szponzorálunk direktbe új embereket. and we are sponsoring more and more new prospects directly. És ezen a héten 3 napot Magyarországon voltam, And this week I spent 3 days in Hungary, és az egyik nap az egyik új belépőnkkel egy egész napot együtt töltöttem. and one day I spent the whole day with one of our new members. És így ilyen face-to-face megbeszéléseket csináltunk 3-asban. So we had these face-to-face meetings in 3. Ugye? Jött az új jelölt, én is csatlakoztam, és akkor beszélgettünk. The new member showed up, I joined him, and we talked. És az 5-ből 4 ember olyan volt, aki nem hitt magában. And 4 persons out of these 5 new members were persons who didn't believe in themselves. De amikor arról beszéltünk, hogy hát ezt otthonról online is lehet akár csinálni, But when I got to the point that you can make this business also from home online, megtörtént a wow faktor. the wow factor happened Ugyanis nincs vesztenivalóm. because they had nothing to lose. Ugye? Van számítógépen, van internetem, I have a computer, I have internet, és tudom csinálni. so I can do it. Ilyen egyszerű. As simple as it. A következő wow faktor az a felső vonalad lehet. The next wow factor could be your upline. Úgyhogy azt javaslom, hogy használd a felső vonaladat. So I suggest that you use your upline. Elmondtam az előbb, hogy ugye a héten egy napot együtt töltöttem. As I said before, this week I spent a whole day. Képzeljétek el, hogy elmentünk ezzel a régi ismerősömmel I tárgyalásokra, went to the meetings with this old friend of mine, és miután kiszálltunk az autómból, and as I stepped out of my car, senki nem kérdezte azt meg, hogy lehet-e avval az üzlettel pénzt keresni. nobody asked if they could make money with this business. Nem kérdezték meg, hogy mennyi a bónuszod. They didn't ask how much my bonus was. Lehet, hogy ez másokkal hogy előfordul egy megbeszélés során, amikor az üzletről beszél. Maybe it happens during a meeting. Maybe it happens with you. Ugye? Egy ilyen szituációban ez elképzelhetetlen. But in this situation, you cannot. It is impossible. Tehát az üzleti lehetőség az kipipálva. So the business opportunity was already done. Oké? Tehát használd a felső vonaladat, Use your upline. aki már tapasztalatabb ebben a rendszerben, The upline that has more experience than you in this system. aki már sikeres ebben az üzletben, The upline who already reached success in this business. és meg tudod kreálni a wow faktort. And you can create the wow factor. Oké? Illetve ti már sikeresek vagytok jó néhányan közületek, támogassátok az alsó vonalatokat a wow faktor elérésében. And as all of you here today have reached success, please help your downlines to create their wow factor. Ugye, többször beszéltem már erről a kifejezésről, I've already spoke many times about this
expression. Hogy beszélj kevesebbet, Speak little, speak less. de az ütős legyen, az ilyen wow-s legyen. But that little has to be wow. Ugye azt látom, hogy nagyon sokan az első alkalommal mindent szeretnének elmondani. I notice often that people the first time want to tell everything. De erre semmi szükség. But there is no use. Én nem szoktam beszélni a ganodermáról, meg a spirulináról. I usually don't speak about the Ganoderma or Spirulina. Holott nyilvánvalóan én is tudom, hogy ezek a legjobb termékei a cégnek. Although obviously I also know that these are the best products of the company. De azért nem szoktam beszélni, mert tudom, hogy ha kipróbálja a kávét, akkor utána úgyis így fogja próbálni ezeket a termékeket. But I don't talk about it because I know that if my prospect tries the coffee, sooner or later he's going to try also the other products. Minden terméket ki fog próbálni, hogyha az elsővel elégedett lesz. He is going to try all the products if he is satisfied with the first one. Tehát nem kell aggódnom az miatt, hogy majd visszaesnek a spirulina vagy ganoderma eladások. So I don't have to worry about the sales of Spirulina or Ganoderma dropping back. Oké? Tehát próbáld megtalálni úgymond a legütősebb mondatodat a DXN üzlettel kapcsolatban. So please try to find your most wow sentence in the DXN business És használd ezt. and use it. Lehet, hogy érdekel az, hogy mit gondolok, hogy mi az én legfontosabb wow mondatom. Maybe you are interested in hearing my most interesting wow sentence. Tehát amit én jelen pillanatban most használok, arra, hogy a wow érzést az üzlettel kapcsolatban generáljam, az a következő. What I am using now to create this wow feeling about the business is the following. Rengeteg network marketing könyvet elolvastam, I've already read many network marketing books. és egy gondolat az mindegyikben közös volt. And there was something that was the same in all of these. Mindegyik könyvben azt írták, hogy csak akkor lehetek sikeres egy network marketing üzletben, ha kilépek a komfortzónámból. All these books told me that I can reach success only if I step out of my comfort zone. Mindegyik könyvben ez le van írva. All these books are full of this. És hát ugye ez a legnehezebb. And this is the most difficult thing to do. Mi emberek, amit a legkevésbé akarunk, az kilépni a komfortzónánkból. The thing that we less want is to step out of our comfort zone. Hiszen azért hívják komfortzónának. Actually, this is why it is a comfort zone. Ugye, senki nem akar kilépni belőle. And nobody wants to step out of it. Ebben mindenki egyet szokott érteni. Usually people agree with me. Tehát itt ennél a pontnál elmondhatom, So now I can tell you, hogy van egy nagyon jó hírem. I have a very good news for you. Én ezt az üzletet úgy építettem, hogy soha egyetlen egy pillanatra sem kellett kilépnem a komfortzónámból. I created this business without having to step out from my comfort zone, not even for a minute. És nem azért, mert ilyen óriási komfortzónám van. And not because I have a huge comfort zone. Nagyon szűk a komfortzónám. Actually, my comfort zone is very small. De nem kellett semmi olyat csinálnom, amit nem szeretnék. But I didn't have to do anything that I didn't like. 8 év után sem kellett megtanulnom, hogy hogyan működik a ganoderma. Even after 8 years, I didn't have to learn how Ganoderma works. Bőven elég az, hogy elfogadom, hogy működik, tudom, hogy működik. It is enough that I accept that it works. I know that it works. 8 év után sem kellett igazából megtanulnom a marketing tervet. And even after 8 years, I didn't have to learn perfectly the marketing plan. Bőven elegendő az, hogy mindenkit direktbe kell beléptetni. It is enough to know that you have to register the people directly under yourself. És mindig nálam van a nyomtatott marketing terv, hogyha valaki kérdez valamit. And I always have the printed marketing plan with me if people have questions about it. Most is itt van fönn a szobámban, hogyha valaki esetleg kérdezni akar vele kapcsolatban. I have it also here in my room if you have questions about it. Mert nem tudom kívülről. Because I don't know it by heart. Mert ez kívül van a komfortzónámon. Because it is outside my comfort zone. Soha nem tartottunk otthon családi bemutatót. We never had any presentations in our home. Nem azért, mert nem működik, nagyon jól működik. Not because it doesn't work, it works very well. De ez kívül van a mi komfortzónánkon. But it is outside our comfort zone.
Ugye? Mi közösen építjük ezt az üzletet a feleségemmel. You know, we built this business together with my wife. És ugye általában én állok itt a színpadon. And usually it is me on stage. Mivel ez egy kicsit távolabb esik az ő komfortzónájától. Because it is not close to her comfort zone. Viszont az én komfortzónámtól viszont nagyon távol esik az, hogy idegen emberekkel beszélgessek. But from my comfort zone, it is very far talking to people, to strangers. Sőt, talán mondjuk kevésbé idegen emberekkel, és nem annyira könnyen beszélgetek. And sometimes it is even hard for me to talk to people who are not really strangers, but I know very little. A héten eljött hozzánk az Anikónak egy barátai, egy házaspár. This week a couple, friends of Aniko, came to visit us. Elmentünk vacsorázni. We went out for dinner. És talán megkérdeztem Anikótól, hogy hát valami bajom van. And then I asked Aniko, is there something wrong with me? Mindig ilyen vagyok? Mindig ilyen vagyok? Am I always like this? Ugyanis igazából egy-két mondatot mondtam. Because during this dinner I said only a few sentences. Élveztem mások beszédét. I enjoyed hearing the others talk. Remekül éreztem magam. I had a very good time. Oké? Tehát nagyon fontos, hogy legyen meg az ütős mondatod. So it is very important to have that strong sentence. És azt gondolom, hogy például, hogyha én az üzletről beszélek, And I think that when I'm talking about the business, akkor bőven elég sokszor ez a komfortzónás mondat. sometimes talking only about the comfort zone is enough. És legyen ez emlékezetes. And they remember it. Oké. Tehát azt javaslom neked, hogy kreáld meg, alkosd meg a saját wow faktorodat. So I suggest that you create your own wow factor. És hidd el nekem, hogyha ez meg lesz, akkor azt fogod tapasztalni, hogy mindenki csatlakozni akar az üzletedhez. And believe me, once you have it, everybody will want to join you. Hiszen maga a döntés, hogy csatlakozzon, az nem egy óriási döntés. Because the decision of joining is not a big decision. Hiszen semmiféle limit nincs a csatlakozáshoz. Because there are no limits in joining. És hogyha megtanítod arra, hogy ő is hogyan tud kreálni ilyen wow faktorokat, And if you teach your people how to create their own wow factor, akkor neki is sokkal könnyebben fog működni az üzlet. it is going to be easier also for them to build the business. Természetesen mi is törekszünk arra, hogy kreáljunk nektek wow faktorokat, And naturally, we are also trying to create wow factors for you. és befejezésül most nagy örömmel jelenthetem be nektek, hogy néhány nap múlva mindannyiutok számára elérhető lesz egy új wow faktor. And before I close my speech, I want to anticipate one thing for you. In a few days, there is going to be another wow factor for you. Ugyanis nagyon régóta dolgozunk egy projekten, We've been working on a project for a long time, és ezt le tudtuk most zárni a tegnapi nap folyamán. and finally we managed to close it. Készítettünk egy dokumentumfilmet a cég 23 éves történetéről, We prepared a documentary video about the 23 years of history of the company. ez nem is igazából egy videó, ez egy movie. This is a film, this is a movie, not just a video. Ez egy egyórás dokumentumfilm, It's 1 hour long, amit nagyon sok helyszínen forgattunk, and we filmed it in different locations. mert az elnök úr, a cég vezető munkatársai, Because Dr. Lim and the management of the company, néhány hálózatépítő also some business builders, beszél az elmúlt 23 év történetéről. speak about the past 23 years of the company. Ez nem egy reklámfilm, And this is not advertising. ez egy valós dokumentumfilm, ami bármelyik dokumentum csatornán megállna a helyét stílusában. This is a real documentary that you could find also on the channels that are specialized in documentary movies. És én biztos vagyok benne, hogy ezzel a filmen is elő tudjátok majd idézni ezt a bizonyos wow faktort. And I'm sure that you will be able to create the wow factor also with this movie.
Jövő héttől ez már elérhető lesz angol nyelven, és később pedig a több idegen nyelven is. It is going to be available in English from next week on and later also in the other languages. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Thank you for your attention. És kívánok nektek sok sikert a wow faktorok alkotásához. And I wish you success in creating your wow factor. Thank you so much. Fantastic.